name is Marcel Vámosi. I was born the 12th of December in 1996. At the moment, I am the #1 goalkeeper in DVSC under 18 years old team. When I was 5 years old, I started to play football, and since then my only aim is to be a professional football player. I am very happy for the possibility that I can send a presentation about me to the Feyenoord club. For your kind attention. I hope that in the near future I can personally show you how I can keep the goal. Bye! Jön Vámosi Marci, és mehet akkor Etinek, azaz. Azaz, ott a ballal passzolok, itt a jobbal. Megint jobban fogok passzolni, nagyszerű. Jövök elé, megkerülöm egy kicsit ott a rudat. Nagyon jó. És onnan passzolok, azaz. Könnyedén, ne rúgja nagyon a társamat. Az a lényeg, hogy pontos legyen. Azaz. Nagyon jó. Jövök elé, nagyszerű. Ez az, Balázs. Azaz. Pontosan. Következőnél majd a Balázsnál fogod befejezni. Nagy mentés volt, Peti. Balázsnál fejezed be. Jön be a Dukát, Peti. Menj közelebb, Peti. Többiekhez menj közelebb, azaz. Azaz, jár a lábam. Peti, nem állok egy helybe. Nagyon jó. Jó, csere van, jön a Balázs, dolgozik. Sorba vagyunk, olyan, mint egy labdás koordináció, nem lehet. Azaz, és megyek, belelépek jobbra, belelépek balra. Azaz. Nagyszerű. Azaz. Azaz, legyen meg ott a koordináció, csinálja meg rendesen, azaz, most már pöröghet a lábam. Azaz, nagyon jó, Balázs. Azaz, és kocogok vissza. 5 darabot szeretnék kérni. Így van. Azaz, a másodikat mindig jobbra támasszak ki, és akkor szembe leszek a Lasztival. Azaz, és a másodikat jobbra. Ha megvolt az 5, megállok és lazítok. Mehet. Azaz. Azaz, bátran rúgjam oda. Mehet, Marci. Azaz, sok kis apró, nagyon jó. Átszökkenek. Azaz, és bátran rúgjam át. Azaz. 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 Semmi baj. Mehet, Marci. Azaz. Azaz, Marci, és jövök előrefele. Nagyon jó. Jó. Kész vagy? Na mehet. Azaz. Nagyszerű. Kitámasztok. Azaz, állok fel. Nagyon jó. Ütöm, és már megyek onnan ki. Mehet. Azaz. Kitámasztok. Nagyon szép. Szép, Marci. Gyönyörű. Vigyem le bátran. Azaz, kitámasztok. Nagyszerű. És jövök, Marci. Azaz. Mehet. Azaz. Az gyönyörű, Marci, és ez is legyen meg. Nagyszerű. Így van. Tovább. Azaz, Marci, és jövök. Szép. Válszéles terpezés, mehet. 3 szög, azaz. 1, 2, 3, elengedem. Azaz, és jövök a félmagasra. Nagyon szép, Marci, gyönyörű. Egy másodperc, mehet. Azaz. Nagyon jó. Utolsó. Igen, eldobtam. Nagyon szép, Marci, és jövök. Szép, így van, meg kell fogni. Utolsó. Elengedtem. Azaz, Marci, és jövök. Nagyon szép.
Kész vagy, Marci? Na mehet? Azaz. Nagyon jó. 3. Nagyszerű. Elengedem. Azaz, és állok fel. Szép. Azaz. Egyenes a hát. Nagyon szép, Marci. Állok fel. Gyerünk. Mehet, Marci. Azaz. Azaz. Utolsó. Azaz. Állok fel. Szép. És meg is van. Jó? Érthető? Na gyere. Azaz. És gyere, Balázs, a lasztit adom. Azaz. Letettem. Azaz. Gyere, gyere. Utolsó. Nagyon jó. Nagyszerű. Jó. Csere van. Kész vagy, Balázs? Marci. Kész? Na gyere. Azaz. És viszem a labdát. Ne fordíts hátad. Nagyon jó. Viszem a labdát. Azaz. Nagyszerű. Utolsó. Viszem a labdát. Teszem le. És az utolsó, Marci. Azaz. Nagyon szép. És te pedig akkor indulsz, amikor megkapja a labdát. Jó? Meg vagyunk? Na nézzük meg. És megyek a kapu mellé. Megyek az 5-ösre. Elkérem tőle. Azaz. 2 érintő és átpasszolom. Nagyszerű. Jó. Passzolja nekem a Peti a labdát. És visszaállok. Kész? Azaz. Átveszem. Nagyon jó. Megyek az 5-ösen kívülre, azaz átveszem és kipasszolom. Nagyon szép. És nekem jön a laszti. Azaz. Igen. Azaz, lassan támad meg, azaz. Azaz, és odaívelem. Nagyszerű, pontosságra figyeljek oda. Azaz. Gyengébbik lábbal is bátran próbálja meg a gyengébbik lábbal is. Azaz, és odaívelem. Nagyszerű. Kérem a labdát. Azaz, lehúzom. Nagyszerű, lerakom. És odaívelem. Közelebb rakjam le. Azaz, és passzolom át a labdát, Jeti. Gyerünk, Marci, gyerünk, gyerünk, kocogok vissza. Azaz, jövök, lehúztam, nagyon jó, leteszem. És ívelem föl. Azaz. Most jöhet kézből a kirúgás. Kézből, 2 kézből is. Azaz, nyújtsam ki a kezemet és jöjjek a labdára legmagasabb ponton. Utolsó, koncentrálj oda a kirúgásra is. Azaz. Így van, és kocogok fel, Marci, Peti véd. Állok. Minél gyorsabban, Tomi. Azaz. 3 darab van jobbra, 3 darab balra, Marci. Hogyha ide jön. Ne ugorj fel. Ne legyek a levegőbe, álljak bele. Nagyon nyújtott, merev vagy a labdafogásnál. Nyújtva a lábad, levegőbe vagy. Azaz. Mehet? Azaz, Marci, nagyon jó. Kord. Mehet? Versenyző. Kész vagy, Marci? 2! Azaz, nagyszerű. 1! Semmi baj, semmi baj. Utolsó, Marci. 4! Jó, csere van. Gyere, Pisti. Kész vagy, Marci? 1! Nagyszerű, Marci. Négy! Azaz. Kicsit hátrébb menjetek, így van. 3! Következő. Következő. Három! Egy! Így van, Marci, nagyszerű volt, javítottad, szél elfújja. Utolsó. 4!
Kész vagy, Marci? Józsi be. 1. 2. Utolsó. 3. Azaz. Jön a Pisti. Gyerünk, Marci. Azaz, és állok fel. Nagyszerű, Marci. Mehet. Bravo, Marci. Azaz. Még egy van. Azaz, így van. Bravo, Marci, így van, én rúgtam egy kicsit visszább. Próbáljam megfogni mindet. Azaz. Szép, Marci. Ennek nem volt jó az üteme, nem tudtam, hogy elérsz-e. Semmi baj, próbálj odarúgni pontosan. Azaz, Marci, és állok fel. Bravo. Bravo, Marci, és állok fel, gyors felállás, azaz, így van. Mehet. Azaz, Marci. Nagyon jó volt, gyönyörű gyakorlat. Ugyanúgy ne kapkodj. Azaz. Bátran rúgdod a Pisti. Azaz, Marci, nem baj, nem baj, nem baj, szokatlan a fű el. Bravo, Marci, és gyors! Nagyon jó, így van. Ennek ez a lényege, az volt már bravúr, vert helyzetből kell a védés, nagyon jó. Bravo, Marci! Szép, és még egy, legyen meg! Szép! Így van, gyors felállás. Várjál, elfújt a labdákat a szél. Mehet! Azaz, Marci, és ez legyen, ez is! Hol legyen, jó? Piros! Kék! Azaz, Marci, jó? Meg gyere előre, a pirossal egy vonalban legyen. Azaz. Piros! Sárga! Szép, még van egy, Marci, gyere, még van egy. Sárga! Piros! Szép, Marci, jó. Csere van. Az úgy a jó. Kész vagy? Piros! Sárga! Azaz, Marci, gyönyörű volt. Nem baj, megvan a labda, én nem veszek veled. Kék! Piros! Azaz, így van. Semmi baj, ezzel nem kell így van foglalkozni már utána. Még van egy. Igen. Kész vagy? Sárga! Piros! Bravo, Marci, jó! Ezzel be is fejeztünk nagyon.
Very much for your kind attention. I hope that in the near future I can personally show you how I can keep the goal. Bye!